Bár már egy kis ideje használatba vették, a nemzeti színű szalag átvágásával tették hivatalossá, hogy a csónak ezótó partján megkezdte működését a Kovács Katalin Nemzeti Kajakkenu Akadémia csónakháza. A létesítményt a szomszédos Vörös Marti Általános Iskola diákjai használják, jelenleg 3 évfolyamból 60-an. Ez egy óriási lehetőség a gyerekeknek, és egyáltalán az intézménynek is. Azt gondolom, hogy egy lehetőség arra, hogy megismerkedjenek a vízisportokkal, a kajakkenuval, a sporttal, illetve mindenféle evezős technikákat sajátítanak el. Nagyon-nagyon jó helyzetben vagyunk itt a Vörösmartiban, hiszen itt a csónakázótó mellett épült ez a csónakház. Tulajdonképpen a testnevelés órák időtartama alatt meg tudjuk valósítani az edzéseket. A háromszoros olimpiai bajnok, 31-szeres világ és 29-szeres Európa-bajnok Kovács Katalin nevét viselő akadémia fő célja, hogy megszólítsa a gyerekeket, és ha nem is élsportolót, de legalább sportolni szerető felnőtteket neveljen belőlük szakembereik segítségével. Mi nagyon sok gyermekkel szeretnénk megismertetni a kajakkenu sportot. Az iskola nekünk ebben partner, hiszen első osztálytól már 3 évvel ezelőtt tulajdonképpen elindultak a kajakkenus osztályok, ahol a vízisportok alapjaival ismerkedhetnek meg a gyerekek, kipróbálhatják a kajakot, a kenut, a szápót, a túrakenut. Mészáros Attila, a polgármester Székesfehérvár önkormányzata nevében köszönetét fejezte ki a magyar kormánynak a csónakázótó felújításáért. Mint mondta, a több mint 5 éve elkészült beruházás, a mederkotrás és a partfelépítés adta meg a sportképzés alapjait. Ezért is újítottuk fel a magyar kormánnyal közösen a csónakázó tavat, hogy nyilván amellett, hogy használható legyen horgászásra, a mederkotrással és a part kiépítéssel, körbejárhatóság kialakításával, másrészt pedig legyen rajta élet ilyen értelemben is. A Vörösmartis diákok Kovács Katalinnal együtt csomagolták ki az újonnan érkezett hajókat, melyeket rögtön ki is próbáltak a csónakázó tavon. Ezeket a kajakokat használják majd a gyerekek az edzések során is.